Fehér Ilonka, nyugalmazott megadókat fogadjátok fel, szeretettel. Megkísérteljük mindkét lánya, kedves Judit, személyesen, és itt van velünk Anikó is, lélekben. Köszöntsétek őket is nagy szeretettel. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli, aby ste podporili naše ciele a zúčastnili sa na mierovom pochode za podporu zachovania ústavnosti a právnej istoty v tejto republike. Milyen ország az, amelyik nem tiszteli meg a saját alkotmányát? Čo je to za štát, ktorý si nectí svoju vlastnú ústavu? Milyen ország az, amelyik tisztes polgárokat foszt meg lakcímüktől, alkotmányos jogaiktól, és földönfutóvá teszi őket egyetlen tolvonással? Čo je to za štát, ktorý zbavuje poctivých občanových bydliska, ich ústavných práv a jediným mávnutím pera z nich robí bezdomovcov? Milyen ország az, amelyik gyűlölet és bosszú vezérelte törvényeket hoz egy kisebbséggel szemben, ezzel még akár az alkotmányos rendet is veszélyeztetve? Čo je to za štát, ktorý z nenávisti a pomsty voči jednej menšine schvaľuje protiústavné zákony? Milyen állam az, amelyik Tili házba zárad csak azért, mert a nyílt utcán az anyanyelveden mersz beszélni? Čo je to za štát, ktorý ťa zavrie do blázinca, pretože sa odvážiš telefonovať na ulici vo svojom materinskom jazyku? Szlovák köztársaság alkotmányának napja. Dnes je deň ústavy Slovenskej republiky. Mi azért jöttünk ide, az Alkotmánybíróság épülete elé, hogy emlékeztessük a tisztes tanáros testületet, hogy egy olyan országban, amelyikben az államhatalom szabadon csúfot űzhet az alaptörvényből, rendkívül veszélyes precedens születhet minden egyes polgára számára, nemzetiségétől függetlenül. Prišli sme sem preto, aby sme upozornili na možnosť vzniku nebezpečného precedensu pre každého jedného občana bez ohľadu na jeho národnosť.